Sziasztok! Ma a Healworkről szeretnék nektek beszélni. Megígértem, hogy készítek egy ilyen videót. Egyrészt elméletben mondok néhány dolgot a Healworkről, másrészt pedig gyakorlatban mutatom meg, hogy nagyjából hogyan is kell elképzelni ennek a tanítását. Na de beszéljünk egy kicsit a Healworkről. A Healwork nálunk dogdancingben az obedience-ből jött. Ugye a dogdancing az obedience-ből alakult ki, tehát annak a szabadon követésére épült, ez pedig a Healwork. A Healwork azt jelenti, hogy a kutya bal oldalon zártan, szorosan közlekedik, követi a felvezetőt, tehát a gazdát, és ezt a dogdancingben többféle pozícióval is bemutatjuk, tehát van jobboldali Healwork pozíció, van láb közötti, van fordított Healwork pozíció, de most nem sorolnám fel az összeset, igazából ez most az alap Healwork pozícióról szól, ez a videó, hogy hogyan is tanítsuk meg hogy mit is jelent pontosan. Nos, én a kutyázást ugye már nagyon-nagyon régen kezdtem, a 90-es években. Volt lábnál követés, az én kutyáimnak is volt lábnál követése, pórázon és póráz nélkül. Póráz nélkül sokkal szemben jöttek általában, mert ugye póráz nélkül tanítottam meg nekik. Főleg az óriás uszkárommal tudtam ezt nagyon szépen megoldani, mert ő már annyira magas volt, hogy tudott tapadni lábnál, de mivel Healworkről még nem hallottunk, és Clicker még nem létezett, ezért nem volt annyira szép és tapadós. Nem nézett olyan szépen föl rám, mint ahogy manapság a szabadon követésben a kutyák tudnak közlekedni. Tehát az inkább egy ilyen szigorú menetelés volt, annyira nem volt nagy öröm neki. Visszagondolva egyébként annak a szellemében, hogy ma már pozitívan tanítjuk a kutyákat, úgy az a rendszer nem volt annyira pozitív, illetve nem is az, hogy nem volt annyira pozitív, mert akkor is lehetett pozitívan tanítani a kutyákat, hiszen volt a simogatás, volt a labdajáték, de annyira nem fektettünk nagy hangsúlyt arra, hogy a kutya örömmel is gyorsan dolgozzon. Gyorsítani tudtuk mondjuk labdával, vagy gyorsítani tudtuk pórázzal, tehát behúztuk a kutyát, de nyilván érzékenyebb kutyáknál ez nem működött akkor sem. De most nem is igazából a pozitív tanításról szeretnék beszélni, nyilván Clickerrel tanítom a kutyáimat, most hoztam is kettőt, két különbözőt, mind a kettő rózsaszín, mert pont ez akadt a kezembe, hanem igazából a Healworknek a tanításáról szeretnék beszélni, amit én Clickerrel tanítok ma már, 2012 óta. 2011-ben volt az első Healworkös kutyám Josephine, akkor született, akkor vásároltam, és ő már Clickerrel tanulta a Healworköt. Az érdekesség az egyébként, hogy én teljesen kezdő voltam a Clickerezés terén, meg igazából a dogdancing terén is kezdő voltam 2011-ben, csak azt tudtam, hogy szeretném ezt a sportot űzni, és szeretnék versenyekre járni, és minél jobb eredményeket elérni, illetve megmutatni azt, hogy én miket tudok megtanítani a kutyámnak, meg bele akartam ásni magam ebbe az egészbe, a táncba, az átmenetekbe, hogy hogyan mutassunk be egy koreográfiát. És hát így az idők során, így az évek során ebben így elkezdtem kiteljesedni, és ez az a sport, ami mellett így döntöttem, hogy talán életem végéig tudnám csinálni a kutyáimmal, mert egyrészt az engedelmességre épül, másrészt elég művészi tud lenni, hogyha kreatívak vagyunk, és meg akarjuk mutatni a művészi oldalunkat. Nos, visszatérve a Healworkre, én Josephine-nel még a sötétben tapogatóztam, arról tudtam, hogy kell egy target, amin hátsó lábtudatosságot tanítok a kutyának, és azután tudja szépen felvenni ezt a pozíciót. Tehát ezzel tisztában voltam, néztem külföldi videókat, és onnan ollóztam össze, hogy kb. Hogyan és mint csináljam. Ma már ugye kialakult erre egy tanítási módszerem, amit a tanítványaimnak adok át, és pontosan ezt ilyen tűpontosan felépítem, hogy hogyan. Nem mindenki csinálja így, ezzel tisztában vagyok. Nyilván nagyon sok sportban létezik targetes munka,
én a dog dancingben építettem fel egy ilyen target munkát, hogy a kutya tisztában legyen a hátsó lábaival, és már azon dolgozunk, hogy a kutya minél előbb fel tudja venni ezt a heel work pozíciót. Tehát Josephine-nel sötétben tapogatóztam, és kezdtem onnan, hogy lábközép pozíció, aztán a bal oldalt felépítettem úgy, hogy már rögtön, nem az, hogy rögtön, fiatal korában már elkezdtem magamra húzni, magamra tapasztani, és rájöttem arra, hogy igazából az is egy target, hogyha hozzánk ér, tehát mehet arra a klikk és a jutalom, hogyha nem csak, hogyha zártan közlekedik mellettünk, hanem hogy a lábunkhoz ér menet közben. Aztán dolgoztam folyamatosan a targeten, megtanítottam neki a lehető legtöbb pozíciót. Ugye a dog dancingben az alap az a 10 pozíció, ami létezik. Most nem mennék bele, hogy mi még Magyarországon a német DDI, tehát a Dog Dance International alapján versenyzünk, amiben 18 pozíció van. Külön most én nem térnék ki erre a plusz 8 pozícióra. A lényeg az, hogy alap 10 pozíció van, amit kb. Minden országban ismernek. Szóval, Josephine-nel felépítettem a kezdő heel work pozíciót, tehát az heel work alappozíciót. Ott nem azt mondom ma már, hogy egy hibát elkövettem, de ma már másképp csinálnám Josephine-nel, és nem tudom, hogy változtatna ez a mozgásán vagy sem. Az a lényeg, hogy mivel én nagyon korán tapasztottam őt a lábamhoz, ezért neki le is ragadtak a lábai, és nagyon piciket lép, és sok esetben csak igen, törpe lépésben vagy ugrálásban jön mellettem, ami lehetne szebb is, viszont kompenzálja a gyönyörű szép tapadása. És itt jön az érdekesség, mert mondjuk 5 évvel ezelőtt még minden, tehát láttam obedience-es kutyákon is, meg dog dancing-es kutyákon is, hogy elég erősen tapadtak a bal lábhoz, és kb. Derékszögbe volt a nyakuk, a hátukkal úgy fölemelték a fejüket. Ma már ez nemhogy nem elvárás, ma már azt mondják, hogy ez káros a kutyának, ezért nem kell annyira felemelni a fejét. Itt az érdekesség még az, hogy Josephine-nek ezt tanítanom sem kellett, ő kölyök korában már azzal cukiskodott, hogy beült velem szembe úgy, hogy nekem háttal, és így hátra csapta a fejét, hogy így simogassam. Én meg jól ráerősítettem a simogatással és a nevetgéléssel, mert ez annyira tetszett nekem. Ebből építettem föl az ő heelworkjét, és neki szó szerint derékszögben áll a feje a hátához képest. Ha akarnám, sem tudnám Shane-nek, az ausztrál juhász kutyámnak ennyire felemelni a fejét, ezért nem is dolgoztam ezen. Shane-nél, ugye ő a következő heelworkös kutyám, nála már inkább arra mentem rá, mint látvány, hogy magasra emelje a lábait. Ő pedig ezt ajánlotta föl kölyök korában. És itt jön az érdekesség, az újabb érdekesség, hogy én annak vagyok a híve, hogy egy kutyának a valódi tulajdonságait, tehát amit ő felajánl, azt erősítsük. Ha a kutyánk nagyon szép akciósan tud közlekedni, és már fiatal korában mutatja ezt a lábemelést, akkor arra erősítsünk rá, és hozzuk ki belőle a még magasabb lábemelést. Még hát Josephine-nél az, hogy amennyire fel tudta emelni a fejét, erre már ugye azt a szabályzatot hozták, hogy ne emelje ennyire föl a fejét a kutya, mert károsnak tekintik, tehát a kutya egészségét károsítja. Ezt én egy kicsit kétlem, pláne, hogyha magától csinálja, és én erre csak ráerősítettem. Létezne ennél károsabb mozgásforma. Én károsabbnak tekintem, hogyha úgy ugráltatjuk a kutyát, hogy ő mondjuk annyira nem szeret ugrálni, és csúnyábban hajtja végre, vagy nehezebb testű, és úgy ugráltatjuk, vagy nehezére esik a kutyának, és úgy ugráltatjuk. Tehát amit a kutya magától felajánl, arra én szerintem rá lehet erősíteni, nyilván olyan keretek között, ami még az egészségét nem veszélyezteti, tehát azért figyeljünk oda. Ami még bejött a dog dancing szabályzatán belül a heel work szabályzatba,
hogy nem kell a kutyának már tapadni lábhoz, hanem tarthat bizonyos távolságot, mondjuk 1 centit, 5 centit, teljesen mindegy. Ezt nyilván a kiskutyák miatt is hozták be ezt az új törvényt, új szabályt. A lényeg az, hogy ha a kutya felvesz egy bizonyos pozíciót, azt tartania kell. Tehát ha a kutya 5 centire van a lábunktól, akkor végig a feladatsor során, tehát a dog dancingben, mondjuk a kür közben végig tartania kell ezt az 5 centi pozíciót, nem jöhet közelebb, nem mehet távolabb. Így a bíróknak is tiszta, hogy milyen pozíciót tart a kutya, mi lett neki megtanítva. Nyilván, hogyha én azt szoktam mondani, hogy térd alatti kutyák nem tudnak tapadni, tehát hogyha kiskutyánk van, akkor ott nagyon jól látszik az, hogy nem fog tudni tapadni a kiskutya, fog tartani egy bizonyos távolságot a felvezető lábától, és az lehet, hogy pont 5 centi lesz. És most térjünk át a Hilbertnek a tanítására. Az első, amit én meg szoktam tanítani a kutyának, amikor kölyök, nyilván könnyebb, hogyha kölyökről van szó, mint felnőtt kutyánál elkezdeni, az a hátsó láb tudatosság a targeten. Itt az a lényeg, hogy a két mellső lába rajta van a targeten, a hátulját pedig kimozdítjuk az orrán keresztül, tehát jutalomfalatot helyezünk az orra elé, és ezzel mozdítjuk ki az ő hátulját, hogy tisztában legyen, hogy vannak neki hátsó lábai. Mindkét irányba kimozdítjuk, így esélyt adunk arra, hogy mind a két oldalunkra fel tudja venni, vagy oldalunk mellett fel tudja venni a heel work pozíciót. Ez egyébként angolban a bal oldalt heel, jobb oldalt pedig close. Ez nem törvényszerű, bármilyen vezényszót kitalálhatunk, kismacska, nyuszifül, teljesen mindegy, csak ez ilyen általános, tehát hogyha a beszélgetésbe elegyedünk egy külföldivel, mondjuk a pozíciókról, akkor nyilván ő könnyebben megérti, hogy melyik pozícióról szeretnénk beszélni vele, bár nem annyira életszerű, hogy jövőr pozíciókról fogunk beszélgetni külföldi versenyzőkkel, de meg lehet. Tehát az alap heel work pozíciók a jobb oldali és a bal oldali heel work pozíciók, mint szabadon követéses pozíciók. Amikor megvan a targetes munka, megvan, hát olyan nincs, hogy megvan, kb. Akkor van meg, amikor már teljesen ellökhetjük magunktól a targetet, kivehetjük a kutya alól. Ez nagyon hosszadalmas folyamat, sokáig tart, azt mondom, hogy hónapokig, mire a kutya önállóan fel tudja venni a pozíciót targettel, tehát target segítségével. Itt érdekességképp megemlíteném azt, hogy mi használunk ugye klikkert. Voltam Csehországban szemináriumon vagy workshopon, és a cseheknél például senki nem használ klikkert, tehát meg lehet anélkül is tanítani. Én azt mondom, hogy sokkal tisztább, és azt sem mondom, hogy gyorsabb, mert ha a cseheknek megy, nem hasonlítottam össze időben, hogy most nekem gyorsabb, vagy nekik gyorsabb, illetve annyira sok tényezős, kutyától is függ, felvezető tapasztaltságától is függ, hogy mennyire gyorsan megy mondjuk egy pozíciónak a felvételének az elsajátítása. A lényeg az, hogy akár klikkerrel, akár klikker nélkül is taníthatjuk, meg lehet tanítani klikker nélkül is. Én jobban szeretem a klikker használatát, mert nekem tiszta. Kutyának is tiszta. Megérti. Tudja, hogy melyik pontról van szó, ami éppen tetszett nekem. Ugye itt akkor klikkelek, amikor már felveszi a pozíciót, és szépen egyenesen megáll benne, tehát nem mozgás közben klikkelek ebben az esetben a targetnél, hanem amikor már felvette a pozíciót, akkor klikkelek. Jó, de menjünk is tovább. Ha a kutya fel tudja már venni ezt a pozíciót, mondjuk tegyük fel segítséggel, tehát kész segítséggel, akkor azért target nélkül is elkezdem a sima talajon őt tanítani arra, hogy jöjjön láb mellett, tehát elindulok vele mozgásban. Ha azt szeretném, hogy a kutya szépen emelje a lábait, tehát akciósan mozogjon, akkor kívülre teszem őt, tehát hogyha körön megyek, akkor ő kívül van, hogy szabadabb legyen a mozgása. Ellenben, hogyha azt szeretném, hogy tapadjon, akkor belső körre teszem őt, mert úgy rá tudom venni arra jutalomfalattal, hogy kifelé tapadjon a lábamhoz, tehát én vagyok külső körön, és az íven kifelé jöjjön.
Itt egyébként bármikor visszamehetünk a targetre, és megtaníthatjuk a kutyának azt, hogy jutalomfalat megvezetése, vagy jutalomfalattal való vezetés és késsegítség nélkül vegye fel a heel work pozíciót a target segítségével. Ha ezen is túl vagyunk már, és a targeten megy a pozíció felvétel, akkor kérhetjük a sima talajon is álló helyzetben a pozíció felvételt. De ezen külön szoktam egyébként dolgozni, külön dolgozok targeten, külön dolgozok talajon, menet közben, és aztán összekötöm a kettőt. De akkor térjünk vissza, hogy hogyan tanítottam meg a kutyáimnak, két különféle módszerrel egyébként. Illetve Séninél áttértem egy új módszerre. Ezt az új módszert egyébként Polina Ilinánál láttam, ez pedig a pálcás módszer. De akkor mutatom is, hogy mi is ez a pálcás módszer. Ennek a módszernek az a lényege, hogy miután kutyánkat kondicionáltuk a pálca követésére, összekötjük azt a heel work pozícióval. Ez azért lesz jó a későbbiekben, mert könnyebb kivenni a pálcát a feladatból, mint a jutalomfalatos kezünket. Mert hogy a kutyának vezényszóra kell felvennie a pozíciót, vezényszóra kell tartania a pozíciót minden irányba, és nagyon könnyen bele tudunk ragadni a jutalmazásba. Tehát a pálca váltja le a jutalomfalatos kezünket. Az előbb Séni akciós lábemelős heel workjét láthattátok, amiről már beszéltem, most pedig nézzétek meg Josephine heel workjét, aki jobban tapad és magasabbra emeli a fejét. És hogy a kölyök se maradjon ki, ővele a pozíció felvételt gyakoroljuk targeten. Már megy neki a hátsó lábtudatosság, de még csak a bal oldalt kezdtük el a pozíció felvételét tanulni. Tehát összegezve, a heel work tanítása áll a targetes munkából, ahol a kutya megtanul gyönyörűen sarkosan fordulni a fordulatoknál vagy irányváltásoknál, és áll a pontos pozíció megtanításából, ami azt jelenti, hogy a válla a lábunkkal egy vonalba esik. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál. Ha tetszett a videó, lájkold, illetve iratkozz fel csatornámra, ha eddig még nem tetted meg. Maradj velünk továbbra is, hogyha bármilyen kutyatanítással kapcsolatos videót szeretnél látni tőlünk.